A DPS 300 egy egyszerű és felhasználóbarát brainbee fékdiagnosztikai eszköz. Gyorsan és egyszerűen aktiválja azoknak a gépjárműveknek a fékrendszerét, melyek EPB elektronikus kézifékrendszerrel vagy SBC elektrohidraulikus fékrendszerrel vannak felszerelve. Csatlakoztassa az univerzális EOBD kábelt a gépjármű diagnosztikai csatlakozójához. A DPS 300 kapcsolatba lép az EPB vagy SBC rendszerrel. Először válassza ki a megfelelő gépjármű modellt. A kiválasztott modellnek megfelelő LED világítani kezd. A mínusz gomb megnyomásával üzemen kívül helyezi a gépjármű fékrendszerét. A fékrendszer jelzőlámpa világítani kezd, ha a kommunikáció sikeres. Így lehetségessé válik a fékrendszerbe való külső beavatkozás. A javítás után el kell végezni a szükséges alapbeállítást. Ismételten csatlakoztassa a DPS 300-at a vezérlőegységhez, ellenőrizze a beállítást, ha szükséges, válassza ki ismételten a megfelelő modellt és adja rá a gyújtást. A plusz gomb megnyomásával ismét aktiválódik a gépjármű fékrendszere. A fékrendszer jelzőlámpa kialszik, jelezve, hogy a művelet befejeződött. Miután levette a gyújtást, a DPS 300-at le lehet csatlakoztatni a gépjárműről.